Nem adsz szaksit. Hé, a vadvetető ott maradt, nem? Aha. Játszik. De akkor úgy mi legyünk többen, mert eddig mindig nyugodt. Akkor valaki menjen át. Nem baj, jó ez így. Hát nekem minden. Valaki Jó jöjjön. ez így! Figyeljetek! Cúr! Videózol? Ja. Vagy hát remélem. Ja, videó. Ezt a ragadj a videóba, az geci. Ott van a... Menj szembe! Induljunk? Hátra futott. Hol vannak? Ányosítanak le hátul. Szóljátok le. Szülvasz meg, te egy állat vagy! Megvan a pozíciók, fiú! Szembe vannak, bazd meg a másik oldalon! Mi? Maradjuk itt, ezt be tudjuk védeni, mondtam, hogy itt. Kempelünk most akkor? Kempeljünk el. Ha rá kell. Leszettek! Rádom van egy kis lőszer. Itt van egy. Ne basz. Leszették? Nem. Megvan még? Ja. Kurva jó. Hé fiú, induljunk jobb oldalra, ez így kurva Várjál, jó. töltök, Menjünk el. geci. Baszd meg, Vicor, mi az? Fuss már. Nyomuljatok már a picsába! Hányos egyedül van? Megvan! Jó, egy jobbra, gyere! Ott van kettő is, bazd meg szembe! Látod őket, én nem? Három is, gecó! Irányítsd a tűzőket! Ott vannak szembe, bazd meg, ketten kimentek a tűzvonalból! Ákos, videózol? Ja. Kurva jó. De nem tudom őket elérni, nem fogod? Túl messze vannak! Kurva élet, le fogják szedni. De nem tudlak, bazd meg, nem érted? Kimentek a tűzvonalból kívülre. Ja, úgyis. Szúr megy jobbra.
picsába vagy? Ez filmes volt, mi? De hülye, ott vannak kint. Ugorkész szedd le, a másik addig a gomb takarja. Megvolt! Ez az, kisettem! Megvan a mocskos anya baszó? Megvan az oszlopnál lévő, már csak az van! Ah, kurva! Picur, mozgass már a segged! Fut a geci! Merre? Gyere! Mi van, Fosó? Na! Mi lesz? Azt a kurva. Ah, Fosó, gyerek, basszony, nem kell ide jönni! Hol hátulról jönnek, mondod? Ez az. Tudod, ezt örlekkel! Tényleg be volt Fosó, nem már közelni. Ott vannak szembe egyébként. Lovasi a hengernél! Vettem. Ott vannak másik oldal! Kösz, itt vagyok alattuk. Jó. Max lelőnek! Ákos, se terünk, másik van. Mi? Megyünk! Picsába. Anyós! Ezek egy helybe buzulnak. A picsába! Miért ti mit csináltok? És nem szedeti? Hozzon már picsába. Lehet, hogy lemerültem. Baszom. Mi van? Hallod? Minket figyelnek, ő meg majd hátul beküldni, szóval minket ide kell, hogy a figyelmünk ide jöjjön. Ez fáj a pulcsillő? Nem tudom. Igen. Ja, látom a lyukat. Most meghaltál. Nem volt, mert ez kivágjuk. Azért van, annyit nem kell.